Sziasztok! Tudom jól, hogy a hobbi hegesztők, az otthoni barkácsoló hegesztők nagyon jelentős többsége vagy befont elektródát használ, vagy pedig porbeles húzat, annak ellenére, hogy a védőgázas tömörhúzalos hegesztéssel egyszerűen sokkal szebb és jobb végeredmény lehet elérni. És hát azt is tudom, hogy miért így van. Azért így van ez, mert Magyarországon a védőgáz beszerzése, az ilyen ipari palackoknak a beszerzése nagyon macerás, és ráadásul nagyon drága is, és ez a hegesztők jelentős többségét visszatartja attól, hogy egyáltalán a kipróbálásig eljussanak, hogy nekik bejönne a védőgázas hegesztési módszer. Ebben a videóban mutatok egy olyan lehetőséget, méghozzá az ilyen szódagépekhez való széndioxid palackot, amivel nagyon olcsón bele lehet vágni a védőgázas hegesztésbe. A videóban azt is megmutatom, hogy egy ilyen rendszer összeállításához mire van szükség, hogyan kell összerakni, és azt is, hogy hogyan kell használni. Tartsatok velem ma is! Hogyha valaki néhány évvel ezelőttig Magyarországon védőgázzal akart hegeszteni, akkor nem volt olyan nagyon bonyolult dolga, mert bement az egyik nagy gázkereskedő cégnek a telephelyére, ezek ugye a Messer, a Linde és a Siad, és akkor ott vásárolt drága pénzen magának egy palackot, amit aztán, amikor kifogyott, akkor ugyanoda vissza tudta vinni, és akkor ott kapott helyette egy teli palackot, nyilván pénzért, de hát valójában a palackot egyszer kellett megvenni, és onnantól kezdve már csak mindig a gáztöltetért kellett fizetni. Ez nem volt egy olcsó megoldás, ez se, mert magának a palacknak az ára nem volt olcsó, de hát azért ez egy egyszeri költség volt a palacknak a megvásárlása, és hogyha valaki többet hegesztett, akkor azért ez vállalható volt. Most már azonban néhány éve olyan módon változtatták meg ezek a nagy cégek az üzletpolitikájukat, hogy most már nem lehet tőlük vásárolni palackot. Ez egyébként még egy messzeres palack. Én ezt még, ez egy olyan felszámolás alatt álló cégtől vettem sok évvel ezelőtt, akik még akkor vették a Messertől, amikor még meg lehetett vásárolni, és ez azóta az én tulajdonomban van, és az más kérdés, hogy majd amikor kiürül, akkor hogyan tudom becserélni, vagy feltöltetni, vagy mit tudok vele kezdeni, mert most már ugye elvileg a saját tulajdonú palackokat is hát vissza akarja vonni magához a cég, és inkább bérleti lehetőséget ajánl fel helyette. A lényeg, hogy most már csak bérelni lehet, és az baromi drága, mert olyan magasak az éves bérleti díjak, hogy egy olyan ember esetében, mint ahogy nálam is egy ilyen nagy palack nagyon sok évig elég, tehát ez nekem megvan már 4-5 éve, és még mindig félig van, amennyit én hegesztek, lassan fogy. Hogyha ennyi ideig én bérelném tőlük a palackot, akkor gyakorlatilag a végére maga a palack bérletnek a díja sokkal többre jön neki, mint maga a gáz, ami benne van, és ez egyszerűen olyan nagy összeg, tehát itt több 10 vagy akár 100 000 forintos nagyságrendről beszélünk csak a palack bérleti díjáról, ami egyszerűen nem éri meg, hogyha nem egy cég vagy, aki mondjuk havonta vagy néhány hetente kifogyaszt egy ilyen palackot, és akkor ugye a bérleti díj nagyon sok gáztöltetre oszlik el. Az otthoni barkácsolóknak egyszerűen ez a bérleti konstrukció nem jó. Erre reagáltak a hegesztési dolgokat forgalmazó kereskedések és cégek is, és többnyire külföldről származó palackokat elkezdtek árulni. Ilyen nekem ez a kis 10 literes argon palackom is, amit az avizáshoz szoktam használni. Ez egy hegesztési szaküzletből származik, tőlük meg lehetett venni, ők egy úgymond magáncég, valahonnan ezt beszerezték Szlovéniából, vagy nem tudom én honnan, és igazából ez egy szabványos gázpalack, és ezt náluk lehet cserélni, de hát ugye itt még mindig fennáll az a probléma, hogy ugyan nincs bérleti díj, de azért egy ilyen 10 literes palacknak a megvásárlási költsége is hát legalább egy 40 000 forint. A legkisebb 2 kg gázt tartalmazni tudó palackok is a neten körbenézel, akkor ahol árulják, ilyen 30-40 000 forintért vannak, az is az a legkisebb palack. Tehát hogyha még találsz is olyan céget a közeledben, akik árulnak palackokat, az is egy minimum a legkisebb palack esetében is 30-40 000 forintos költség, ami azért szintén nem
hogy mondjam, sokaknak meggondolandó, hogyha mondjuk valakinek van egy ilyen Weldinger Gázflux 1300-asa, amit megvet 86 000-ért, hogy hát ha gázzal is akar majd hegeszteni a jövőben, nem csak porbelessel, és akkor csak maga a gáz hozzá fele annyiba kerül, mint maga a gép, és akkor az még csak a palacknak az ára, akkor azért az úgy még mindig nagyon sokaknak meggondolandó, és nagyon sokakat eltántorít attól, hogy kipróbálják a gázzal hegesztést. Ezért hozom nektek ezt a megoldást. Nézzük akkor, hogy mit tud ez a kis palackocska. Ez egy bármilyen szódagéphez használható 425 g széndioxidot tartalmazó kis palack. Szerencsére ez szabványos, tehát a szódagép gyártóknak sikerült megegyezniük, hogy mindegyik ugyanolyan palackot használ, tehát ez az ugyanolyanság azt jelenti, hogy maga a palack test is pontosan ugyanolyan méretű, ugyanolyan anyagból van meg minden. De ami még ennél is fontosabb, hogy itt a tetején ez a csatlakozó rész, meg a csatlakozó menet is mindegyiknek ugyanolyan, kivéve a SodaStream márkának, annak van a rózsaszín címkéjű, annak egy ilyen gyors csatlakozója van, annak ez a csatlakozó része másmilyen, az arra nem érvényes az, amit ezentúl mondani fogok, de az összes többi márka, összes többi palackjára mindez érvényes, tehát teljesen mindegy, hogy milyen feliratú, milyen márkájú ilyen kis palackot veszel. Mi az előnye? Hát ugye egyrészt ezt megvenni sokkal olcsóbb, mint egy akármilyen ipari gázpalackot, ugyanis ilyen szóda patront, vagy szóda palackot a neten már olyan 7000 forint körül lehet kapni, de hogyha simán bemész mondjuk az Aldiba, én ezt ott vettem, ez az ő saját márkájuk, ez a SodaStar, akkor ez 11.500 forintért elhozható, hát azért az mindjárt nem 30-40 ezer, ugye kezdésként, amit ki kell fizetned a palackért. Nyilván, hogy ez kisebb, de a kezdő beruházási költség az jóval alacsonyabb, mint hogyha bármilyen ipari palackot vennél, tehát ez az egyik első előnye, hogy sokkal kevesebb pénzért tudsz szerezni egy palackot, ami utána visszacserélhető. A következő nagy előnye az, hogy ellentétben az ipari palackokkal, azt ugye, hogyha bérled, akkor csak a Messernek, vagy a Lindének, vagy a Siadnak a telephelyén, ahol bérelted, ott tudod cserélni, csak is olyan márkájú palackra, amilyen márkájú palackod van. A másik esetben meg az a helyzet, hogy ott, ahonnan vetted, ők fogják neked csak visszacserélni, és ott fogod tudni kicserélni. Az nagyon sok embernek a lakóhelye közelében nincsen olyan kereskedés, ahol ilyen palackokat árulnak, hanem vagy baromi messzire kellene elvinnie a palackot, ezek azért elég nehezek, vagy pedig úgy kellene elküldeni mondjuk futárral, de annak is a költsége is jelentős, hiszen ezek a palackok elég nehezek. Ellentétben ezekkel, amivel viszont simán besétálsz egy bármilyen szupermarketbe, vagy akár az Aldiba, ahol ott van a polcon a cserepalack, bemész, odaadod a pénztárosnak az üreset, fogsz egy telit, kifizeted, ez 2700 forint egy ilyen gáztöltet, és akkor már meg is van a csere, tehát nagyon egyszerű, és nagyon sok helyen elérhető a cserélési lehetőség, ez is szerintem egy baromi nagy előny, hogy bármikor, szinte bárhol ki tudod cseréltetni, nem kell úgymond a szaküzletbe menni érte. Nyilván nem csak előnye van ennek, az lehet egy kicsi hátránya, hogy maga a gáz az egy picit drágább, mint hogyha ilyen nagyméretű ipari palackokat töltetsz. Én ahogy a neten nézegettem, ezeket a palackokat olyan 3000 forint körül szokták magát a töltetet árulni a neten is, hogyha van olyan cég, ahova elküldöd, és ők visszaküldenek egy telit, akkor magának a töltetnek az ára az olyan 3000 forint körül van. Az Aldi azért előnyös, mert náluk a töltet is a legolcsóbbak közé tartozik, 2700 forint egy töltet, bemész a boltba, annyit kell fizetni, hogy kapj az üres helyett egy telit. Ebben 425 g gáz van, hogyha azt felszorozod, mondjuk a legkisebb ipari palack, ahogy mondtam, az 2 kg gázt tud tartalmazni, az tegyük fel, hogy mondjuk 5 ilyen palackra való gáz, kicsit kevesebb, de mondjuk nagyságrendileg, és 5 ilyen palacknak az ára az körülbelül, vagy töltetnek az ára az 14 000 forint, tehát mondjuk a 2 kg gáz durván 14 000 forint
hogyha így ilyenbe veszed meg, hogyha meg egy 2 kilóst feltöltetsz, a neten olyan 10-11 ezer forint körül árulják a 2 kilós gáztölteteket azok a cégek, akik ezzel foglalkoznak, tehát mondjuk a 10-11 szemben állítva a 14 ezerrel, ez valamivel drágább, de igazából ez nem annyira nagyon vészes árkülönbség, hogy azt ne lehetne bevállalni, nem arról van szó, hogy 2-3-szor annyiba kerül, hanem igazából egy kicsivel drágább így a gáz. És hát még egy hátránya van, hogy kell hozzá egy kiegészítő berendezés, egy ilyen átalakító adapter, ugyanis ahhoz, hát ugye azt alap, hogy az ipari gázpalackokat használsz, arra is kell egy nyomáscsökkentő, ami ugye a palackban lévő 150 vagy 200 bárból fog neked olyan alacsony nyomást csinálni, mondjuk ezt a 8-10 liter per percet, ami a hegesztéshez kell. Tehát az mindegy, hogy milyen palackot használsz, egy nyomáscsökkentő ilyen reduktor mindenképpen kell. Viszont ebben az esetben annyi a hátrány, hogy még az ipari palackoknak a csatlakozója olyan, amilyen a reduktorok az ipari palackok csatlakozójához vannak tervezve. Ennek a palacknak ez a menetes része, ez viszont nem olyan, másmilyen a menete, egy ilyen sokkal nagyobb, durvább menet van rajta, tehát ezt a palackot közvetlenül nem lehet a reduktorra rácsatlakoztatni, hanem kell közéjük venni egy ilyen átalakító adaptert, aminek az egyik fele olyan, ami rámegy erre a palackra, a másik felén pedig olyan a menet, ami pedig a reduktorhoz illeszkedik. Ez egy néhány ezer forintos kis alkatrész, egy ilyet be kell szerezned akkor, hogyha ilyen palackot akarsz használni. A reduktor az mindenképpen kell, tehát az elkerülhetetlen. Egyébként egy olyan széndioxid reduktor, ami már a hegesztéshez bőven megfelelő, az már 10 000 forint alatt kapható a neten. Ilyen átalakítóból is egy csomóféle kapható a neten, néhány ezer forinttól indul. Ez, ami itt van nálam, ez egy Kegland márkájú, ez egy sörfőző berendezéseket és kiegészítőket gyártó cég. Most indult nemrég egy sörfőző videósorozatom, és ezt ahhoz kapcsolódóan szereztem be, és igazából ennek kapcsán jött az ötlet, hogy megmutassam nektek, hogy ezt a fajta széndioxid palackot a hegesztéshez is lehet használni. Én ezt a fajta adaptert ajánlom, egyébként ez magyar webshopban is kapható, olyan 6000 forint körül, de hogyha megveszed az AliExpressről ugyanezt a Kegland hivatalos shopjából, akkor meg olyan, hát nem is tudom, olyan 5-6 euró. Szóval igazából nem egy nagy tétel, viszont én azért ezt a fajta átalakító adaptert ajánlom, mert az adapterek többsége ezzel ellentétben olyan, hogy nincs itt ez a tekerentyű része, hanem csak simán egy darab fémből álló adapter, aminek itt a közepén, azt mutatom, ott van az a kis fémpöcök, ott középen, az arra szolgál, hogy ennek a palacknak itt a közepén itt szintén van egy kis fémpöcök, mert ez a pöcök zárja el a palackban lévő gázt. Hogyha ezt a kis középső pöcköt benyomod, akkor tud jönni a gáz. És ezért az adapter úgy van megcsinálva, hogy a közepén lévő pöcök nyomja be a palacknak a nyakán, vagy itt középen lévő pöckét, és ezáltal nyitja meg a gáz útját. Viszont azoknak az adaptereknek, amiknek ez a középső pöcke fix, azoknál, amikor ugye elkezded rátekerni, akkor van egy olyan fázis, amikor már annyira rá van tekerve, hogy elkezdi benyomni itt a közepét, de annyira meg még nincs, mert még van neki néhány milliméter a rátekerésből, hogy a tömítés elkezdjen jól tömíteni, és olyankor 1-2 másodpercig itt jön a gáz, mert még a tömítés nem tömít jól, de a pöcök már nyomja be ezt a másikat. És akkor olyankor egyrészt ez gázvesztéssel jár, másrészt pedig, hogyha nem jól fogod, akkor ez a kiömlő gáz ugye nagyon lehűl a kitágulástól, és olyankor meg is fagyaszthatja helyenként a kezedet, úgymond így ilyen égési sérüléseket is tud okozni, tehát vigyázni kell vele. Ellentétben ez a fajta adapter, ez viszont olyan, hogy itt a közepén ez a pöcök, ez nem fix, hanem most jelenleg ott hátra van húzódva teljesen, és ilyenkor teljesen tövig rá lehet tekerni ide a palacknak a nyakára, és közben nem nyitja meg, nem nyomja be ott a közepét.
hanem utána, amikor már fixen rá van tekerve, akkor ennek a kis tekerőgombnak a tekerésével lehet ezt a pöcköt kifelé mozdítani, és ezáltal tulajdonképpen nyitni vagy zárni a palackot. Tehát ez egy sokkal okosabb, sokkal intelligensebb megoldás, mert egyfajta ilyen záró mechanizmus is bele van építve, úgyhogy én az ilyenfajta nyitható, zárható adaptert ajánlom mindenképp. Meg is mutatom, hogy hogy működik, mert hogyha egy ilyen sima adaptert rácsavarni, azt nem is szabad magában rácsavarni, mert ugye az egyből meg is nyitja a csapot, és akkor jönne megállíthatatlanul a gáz, hanem azokat úgy lehet összerakni, hogy először rá kell rakni a reduktorra, ami zárva van, és akkor utána lehet rácsavarni a palackra. Ez viszont, mivel ugye ennek nyitó-záró mechanizmusa van, ez simán akár már így magába is ráteheted. Arra figyelni kell, hogy ezeknek ugye 28 vagy 29-es a laptávolsága, de a reduktoron is ugyanolyan méretű ez a csavar. Hát ez nem egy járatos méret, nekem is egy elég nagy villáskulcskészletem van, de az a méret pont nincsen benne, mert 27 meg 30-as van. De mindegy, ilyenkor jó szolgálatot tesz egy ilyen francia kulcs, amivel így jól meghúzod, és akkor nem sziszent, nem jött belőle semmi, és akkor itt ezzel a kis tekerentyűvel lehet nyitni a gázon, de csak olyankor jön, amikor te is akarod, amikor nyitsz rajta. Úgyhogy na, szerintem ez a fajta adapter egy okos megoldás, és akkor erre az adapterre jön rá maga a gázreduktor. Sajnos ezt nem tudom megmutatni, mert nekem ugyan 2 palackom van itthon, de a nagyba korgon, tehát 82% argon, 18% széndioxid keverékgáz van, a kicsibe meg tiszta argon, és hát az egy fontos megjegyezni való, hogy valamiért a különböző gázokhoz való reduktoroknak különböző ez a palackra csatlakozó anyának a menet emelkedése. Maga a menet átmérő ugyanakkora, de a menet emelkedés különbözik, és a korgonhoz és az argonhoz való az egyforma. Ide rá is van írva erre, hogy G/1,2 kötőjel argon. A széndioxidhoz pedig egy másmilyen menetemelkedésű való, a G30. Erre figyelj, hogyha reduktort rendelsz, hogy széndioxidhoz valót vegyél, mert ezeknek az adaptereknek mindegyiknek széndioxidhoz való ez a másik menete, arra lehet tökéletesen rácsavarni a reduktort. Szóval a lényeg, hogy én most nem fogom tudni rácsavarni, de a lényeg, hogy így össze kell szerelni, és ide a reduktornak a másik felére pedig jön a cső, ami a hegesztő gépbe viszi a gázt, és tulajdonképpen ennyi. Tehát valójában, hogyha egy ilyen rendszert össze akarsz állítani, akkor valójában egy reduktorra van szükséged, egy ilyen szódáspalackra, és egy olyan átalakító adapterre, ami a szódáspalack menetét és a reduktor menetét összehozza, meg hát természetesen egy csőre, de ilyen csövet az olyan gépekhez alaptartozékként mindig adnak, amelyek gázzal is tudnak hegeszteni, tehát ezt nem kell külön beszerezned, hanem lesz a csomagban, ha olyan gépet veszel. Amúgy a Weldingernek van egy olyan komplett terméke, ami valójában a reduktort meg ezt az adaptert így egy termékben tartalmazza, pontosan ugyanerre a célra fejlesztették ki, hogy ezt a szódáspalackkal való hegesztést meg lehessen oldani, de egyrészt a magyar webshopban az még nem kapható, nem tudom, hogy a jövőben lesz-e, ezért magyar linket nem tudok nektek betenni róla, másrészt meg ilyen 50-60 euróba kerül, a német saját webshopjukba 50 euró, az eBay-en, ahonnan lehet, hogy Magyarországra is meg lehet rendelni, ott meg 60, ami azért nem olyan kevés pénz. Én ezért nem is nagyon mentem ebbe bele, mert igazából egy ilyen adaptert, meg egy olcsó reduktort azért jóval olcsóbban meg tudsz venni, mint 60 euró, de minden esetre az is létezik így említés szintjén, ezért mondom. És akkor innentől kezdve ennyi, ezt a gázt szettet így összeállítva már tudod használni, természetesen ahhoz a gépet is úgy kell beállítani, nem porbeles huzalhoz, hanem védőgázas
hegesztéshez kell átállítani. Gyorsan megmutatom mindkét gépen, hogy ez hogy működik. Alapvetően két dolgot kell átállítani a gépen, hogyha a porbeles húzal után gázzal akarsz használni egy olyan gépet, ami képes rá. Ez most a Weldinger ME 1300 gázflux, ez a legolcsóbb olyan gép a Weldingernél, ami már gázzal is tud hegeszteni. Ez 86 000 forint most. Ez minden gépre érvényes. A következő, hogy a porbeles húzallal mindig egyenes polaritással kell hegeszteni, tehát úgy kell beállítani itt a polaritás választó kábelt, hogy a munkakábel az a negatív póluson legyen, viszont a tömörhúzallal és védőgázzal pedig mindig fordított polaritással kell hegeszteni, tehát itt át kell dugni, ezt a két kábelt meg kell cserélni, és úgy kell beállítani, hogy a munkakábel a pozitív póluson legyen, és tulajdonképpen ebből a szempontból ennyi. És a másik, amit pedig még be kell állítanunk, hogy itt a gépnek a menüjében be kell állítanunk a porbeles húzal helyett a védőgázas módszert. Látod, hogy most itt a Flux 0809 beállításon van, mert legutóbb 0,9-es porbeles húzallal használtam ezt a gépet. Itt ennek a gombnak a benyomásával át kell állítani a Solid beállításra. A Solid jelenti a nem porbeles, hanem tömör húzalt, és abból 0,6 és 0,8-as húzal közül lehet választani. Én általában 0,8-as szoktam használni, tehát ennyi. Itt a menüben kiválasztott, hogy Solid 0,8, itt pedig átdugod úgy, hogy a fordított legyen a polaritás, tehát a munkakábel a pozitív póluson legyen, és akkor onnantól kezdve pedig ugye ugyanúgy itt a feszültséget lehet mínusz és plusz 2 között finom hangolni a gép alapbeállításához képest, és itt pedig az áramerősséget. Ennyi. A másik, a nagyobb gépnél is ugyanaz a helyzet, hogy ugye a polaritást azt ugyanúgy át kell váltani, tehát fordított polaritás. Nyilván az más kérdés, hogy aki már egy ilyen komolyabb gépet vesz, az akar-e ilyen kicsi szódapatront használni, vagy az igazából annyit hegeszt, hogy megveszi az ipari palackot, de mindegy, ha mégis ilyen szódapatront használnál hozzá, vagy bármilyen palackod van, és most akarsz átváltani a védőgázas hegesztésre, akkor ezen is megmutatom, hogy kell. Ez egyébként a Weldinger ME202 szén plusz dig. Én mostanában ezt használom, nagyon meg vagyok vele elégedve. Itt a színes kijelzőjén nagyon sok mindent nagyon egyszerűen be lehet állítani, eszméletlenül sok beállítási lehetősége van. Na nézzük, itt a kis házikó, tehát a home gomb benyomásával az alapmenübe be lehet lépni. Hát ugye látod, ez impulzus, dupla impulzust, meg mindenfélét is tud ez a gép, de nekünk most a sima DC hegesztésre lesz szükségünk. Benyomom, és akkor azon belül pedig lehet választani a különböző módok közül. Én ugye itt a széndioxid argon keverékgázt szoktam használni a nagy palackból, de hogyha tovább lépünk, akkor itt van egyébként ebben is porbeles húzalos beállítás is, meg még ilyen spulganos beállítás is, és itt pedig a legelső, az pedig a acél 100% széndioxiddal. Erre átállítod, és kész, már is át is van állítva, kicsit a paramétereket úgy szabályozza, hogy a széndioxid védőgáz esetében a kicsit másfajta hegesztési tulajdonságokhoz alkalmazkodjanak az ő beállításai, és ennyi, már át is van állítva itt a menüben. Na és akkor végül összefoglalás, hogy tulajdonképpen miért is érdemes ezzel az egész macerával foglalkozni. Hát azért, mert a széndioxid védőgázas fogyóelektródás hegesztés gyakorlatilag bármilyen módszerhez képest sokkal szebb és sokkal jobb minőségű varratokat képez. Arról nem beszélve, hogy ez az egyetlen módszer, nyilván az AVI is ilyen, de a fogyóelektródás módszerek közül, amely semmilyen salakot nem képez, tehát nem kell utána drótkefézni, meg tisztítgatni, nem lesz salakbeolvadás, meg egyéb csúnyaság a varratokon, hanem csak maga a szép tiszta varratfém. Nem képez füstöt, tehát sokkal jobban lehet beltérben is használni, az igaz, hogy kültérben meg nem annyira, mert a védőgázt elfújja a szél.
de sokkal egészségesebb, sokkal szebb varratot képez, sokkal kevesebb utódmunkát igényel, szinte minden szempontból sokkal jobb védőgázzal hegeszteni. Úgyhogy én ezért ajánlom, hogy ha van benned hajlam a kipróbálására, akkor egy ilyen palackkal, egy ilyen adapterrel, meg egy reduktor beszerzésével, viszonylag alacsony költséggel bele tudsz vágni és ki tudod próbálni. Szerintem érdemes, amióta én kipróbáltam, azóta igazából csak akkor használok más módszert, amikor kint kell hegeszteni, vagy amikor valami miatt muszáj, mert ez jobb, mint bármi. Úgyhogy na, ennyit erről. Remélem, hogy tudtam segíteni nektek ebben a videóban is. Hogyha hasznos volt a számotokra, akkor kérek egy lájkot. Most már lehet hype-olni is a videót, ami segít, hogy a csatorna többekhez elérjen, akiket hasonló tartalmak érdekelnek, úgyhogy hype-oljátok, hogyha tehetitek, iratkozzatok fel, ha még nem vagytok, mert hasonló tartalmak jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! Brothers and we